Sziasztok! Az Alkepróval megmutatom, hogyan készíthetsz ajánlatot 5-ször gyorsabban, mindössze pár kattintással. Fogd a személyét, a lakcímkártyát és forgalmit, készíts róla egy fotót, és kész. Az AI azonnal kiolvassa az összes mezőt, így egy sor sem kell gépelned. 2. Chrome bővítmény, bázisnet. Megnyitod a lakás vagy kötelező képjármű felelősségbiztosítás űrlapot, rákattintasz a beillesztés gombra, és 10 másodpercen belül minden mező kitöltve van. Nincs több mással beilleszt, csak fókusz az ügyfélre. 3. Chrome bővítmény, MetLife. Ugyanez életbiztosításnál. Név, cím, azonosítók. Egyetlen kattintással átkerülnek. Az adminisztráció villámgyors, az ügyfélélmény prémium. 4. Dokumentum automatika. Amikor kész az ajánlat, az EMET, azonosítási adatlap és az többi PDF automatikusan kitöltve vár. Percek helyett másodpercek alatt. 5. Digitális szerződés örökítés. Írja be az ügyfeled az appon keresztül a szerződésszámot, rendszámot vagy címet, és a rendszer legenerálja a kérvényt, majd egy gombnyomással tovább is küldi. Papír nélkül, hibamentesen, pár perc alatt. Bónusz. Ha a csoportvezetőd előfizet, az egész csapat 20% kedvezményt kap, és az első 15 lekérés teljesen ingyenes. Ennyi az egész. Kattintsd a próbáld ki gombra, töltsd le a bővítményt, és tapasztald meg, milyen az, amikor az admin helyett az ügyfélre koncentrálhatsz. Alkepró, az ajánlatkészítés új sebessége.